Hejhó, sziasztok! Elhoztam nektek a csuklótasakot megmutatni, hogy hogyan is használjátok, hogy vegyétek föl, miket lehet beletenni, stb. De azt hiszem, hogy inkább a működési elv az, ami miatt ezt a videót most így gyorsan gondoltam, hogy elkészítem nektek. De ugye alapjáraton ugye így néz ki. És akkor ide tudjuk beledugni az ujjainkat, meg kell húzni a gumit, és csak egész egyszerűen így felhúzni a csuklónkra. És ha le akarjuk szedni, akkor csak egész egyszerűen lehúzzuk. Az úgy nem működik, hogy rajtunk van, és bele akarunk pakolni, mindenképpen le kell hozzávenni. Ahhoz pedig, hogy kinyissuk, a gumit át kell helyezni a másik oldalra, utána fogjuk tudni szétbontani, és ebbe a két kis zsebecskébe fogjuk tudni belepakolni az értékeinket. Ami például ugye lehet, amit már elmondtam, vagy leírtam sokszor, személyigazolvány, bankkártya, pénzt tudunk belerakni, aprót ne sokat, mert akkor nagyon nehéz lesz, és nagyon kényelmetlen. De tudtok beletenni ezen kívül óvszert, ami lehet még egyébként fontos. Egyébként partin sem egy utolsó szempont, ha ezt magunkkal visszük. Hát nem hiába van rajta UV minta, ami nagyon szépen világít az UV fényben. Kiváltképp szeretem a sárgát, azt hiszem ez marad is. Van még ezen kívül foszforeszkálós cérám, amivel fogok tudni még mintákat felvarni zsebtasakokra. Egyébként az is nagyon izgalmas, mert pont ugye UV fényben töltődik fel igazán, és hogyha mondjuk kiszaladtok az udvarra, akkor tök jól világít, szóval így izgalmas lehet az is. Na tehát akkor ugye elmondtam, hogy nyitjuk ki, hogy vesszük fel, igazából ennyi az egész, és csak ezt akartam nektek megmutatni. De ugye azt is tudjátok, hogy Parádi Krisztának a grafikáit előszeretettel használjuk, mi ketten együtt, tök jól működünk, szerencsére. Úgyhogy még nagyon sok fog ebből készülni az ő mintáival. De hogy ugye ez a kisebb méret. Most egyenlőre ezeket grafikáztuk meg. Nemrég készült el ez a nagyobb méret, amiben belefér személyigazolvány, bankkártya, stb. Tehát ami tényleg fontosabb lehet. Ugye meg a pénz is, mert ebbe nem fér bele. Ebbe igen. Úgyhogy most ezeket a nagyobbakat is meg fogjuk festeni, printeltetni. És hát a mögöttem lévő háttér, azt nyilván kitaláltátok, ez az ő kiállítása, amit most itt a Palomába, a mi szobánkban, a room 4-ba tudtok megnézni. Úgyhogy várunk benneteket szeretettel, minden érdeklődőt. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek a videót, remélem, hogy tudtam segíteni ezzel a kis bemutatóval, hogy így egyszerűbb és érthetőbb legyen a történet. Hát el is köszönök tőletek, szép napot nektek, strandoljatok sokat, sziasztok!